Még a legjobb sofőrnek is adódhat problémája az utakon. Kaphat defektet, kifogyhat az üzemanyag, lemerülhet az akkumulátor, mellé nyúlhat tankoláskor, vagy előfordulhat, hogy tanácsadásra van szüksége. Szerencsére, ha ön regisztrált Klub Smart tag, rendelkezik online fiókkal, és havonta legalább egy alap Klub Smart pontot gyűjtött, akkor ön is élvezheti új autósegélyszolgáltatásunk előnyeit. Szükség esetén hívja az autósegélyvonalat, mondja be nevét és Klub Smart kártyaszámát, és a segítség már úton is lesz. Élvezze a gondtalan utazást! A Shell Klub Smart kihúzza önt a bajból.